Kezdetben teremté Isten az eget és a földet. A föld pedig kietlen és puszta vala, és sötétség vala a mélység színén, és az Isten lelke lebeg vala a vizek felett. És mondta Isten, legyen világosság, és lőn világosság. És látá Isten, hogy jó a világosság, és elválasztá Isten a világosságot a sötétségtől. És nevezi Isten a világosságot nappalnak, és a sötétséget nevezi éjszakának. És lőn este, és lőn reggel, első nap. És mondta Isten, legyen mennyezet a víz között, amely elválassza a vizeket a vizektől. Teremté tehát Isten a mennyezetet, és elválasztá a mennyezet alatt való vizeket a mennyezet felett való vizektől. És úgy lő. És nevezi Isten a mennyezetet lénynek. És lőn este, és lőn reggel, második. És mondta Isten, gyűjjenek egybe az ég alatt való vizek egy helyre, hogy tessék meg a száraz. És úgy lő. És nevezi Isten a szárazat földnek, az egybegyűlt vizeket pedig tengernek nevezi. És látá Isten, hogy jó. Aztán mondta Isten, hajtson a föld gyenge füvet, maghozó füvet, gyümölcsfát, amely gyümölcsöt hozzon az ő neme szerint,
amelyben legyen néki magva e földön. És úgy lő. És látá Isten, hogy jó. És lőn este, és lőn reggel, harmadik nap. És mondta Isten, legyenek világító testek az ég mennyezetén, hogy elválasszák a nappalt az éjszakától, és legyenek jelek és meghatározói ünnepeknek, napoknak és esztendőknek. És legyenek világítók az ég mennyezetén, hogy világítsanak a földre. És úgy lőtt. Teremté tehát Isten a két nagy világító testet, a nagyobbik világító testet, hogy uralkodjék nappal, és a kisebbik világító testet, hogy uralkodjék éjjel, és a csillagokat. És látá Isten, hogy jó. És lőn este, és lőn reggel, negyedik nap.
És mondta Isten, pesdüljenek a vizek élő állatok nyüzsgésétől, és madarak reptessenek a föld felett az ég mennyezetének színén. És teremté Isten a nagy vízi állatokat, és mindazokat a csúszómászó állatokat, amelyek nyüzsögnek a vizekben az ő nemük szerint, és mindenféle szárnyas reptesőt az ő neme szerint. És látá Isten, hogy jó. És megáldá azokat Isten, mondván, szaporodjatok és sokasodjatok, és töltsétek be a tenger vizeit. A madár is sokasodjék a földön. És lőn este, és lőn reggel, 5. nap. Azután mondta az Isten, hozzon a föld élő állatokat nemük szerint, barmokat, csúszómászó állatokat és szárazföldi vadakat nemük szerint. És úgy lett. Teremté tehát Isten a szárazföldi vadakat nemük szerint, a barmokat nemük szerint, és a földön csúszómászó mindenféle állatokat nemük szerint. És látá Isten, hogy jó. És mondta Isten, teremtsünk embert a mi képünkre és hasonlatosságunkra, és uralkodjék a tenger halain, az ég madarain, a barmokon, mind az egész földön, és a földön csúszómászó mindenféle állatokon. Teremté tehát az Isten az embert az ő képére, Isten képére teremté őt, férfiúvá és asszonnyá teremté őket. És megáldá Isten őket, és mondta nékik Isten, szaporodjatok és sokasodjatok, és töltsétek be a földet, és hajtsátok birodalmatok alá, és uralkodjatok a tenger halain, az ég madarain, és a földön csúszómászó mindenféle állatokon. És mondta Isten, íme néktek adok minden maghozó füvet az egész föld színén, és minden fát, amelyen maghozó gyümölcs van. Az legyen néktek eredet. És látá Isten, hogy minden, amit teremtett vala, íme igen jó. És lőn este, és lőn reggel, 6. nap.
És elvégezteték az ég és a föld és azoknak minden serege. Mikor pedig elvégezi Isten hetednapon az ő munkáját, amelyet alkotott vala, megszűnik a hetedik napon minden munkájától, amelyet alkotott vala. És megáldá Isten a hetedik napot, és megszenteli azt.